Áté. András, milyen volt a mai nap? Fáradtnak tűnt. Ne lepődj meg, ezen olyan nagyon. Kicsit fárasztó volt, 4,5 lett kerejtszólni 30 csomó szélben. Hogy is elkerett a hajó? El tudtátok kezelni normálisan? Nem volt vele semmi gond? Úgy érezted, hogy kivitorláztatok belőle egy jó adagot? Egész nagyon jól bírta. Lehúztunk a grószra 2 sor refet. Először azt hittem, hogy el fogja bírni egyel, de nem. És amíg a 2 ref volt lent, és nem kellett a fokot betekerni, addig nagyon stimmelt. Addig nagyon egyensúlyban lehetett tartani. Aztán amikor nagyon földudált, valószínűleg 30 csomó felé ment akkor a szél, akkor kicsit betekertük a fokot, és akkor azért a forstág már elég szép kifűzött befelé, amit elég szar volt nézni. Tulajdonképpen a hajó egyensúlyban volt, de nagyon szar volt így vinni. Tehát nem jó élmény így vitorlázni egy hajóval, hogy be van tekerve a génon, mert az így botrány. De alapvetően úgy tűnt, hogy a hajó bírja. Tehát nem merült fel az, hogy esetleg valami törik, szakad, ilyesmi. Mit szólsz a hullámokhoz? Hogy érzed? Tudsz? Lehettek volna kisebbek, mert akkor nem az az orrkabin. Nem döngött a hajó. Tehát valószínűleg azért szép hosszú hullámok voltak, és föllemászkált rajtuk. Néha belement az orruk az orra a hullámokba, de nem volt veszélyes semmi extra. És hát csak aki az első 2 órában volt durva, mert utána, hogy közelítünk Biográdhoz, akkor ott a szigetek között kicsit kisebb volt szelidebb volt a víz, és ott nem volt akkora probléma, utána meg elkezdett gyengülni. A következő gondot amikor kijöttünk a csatornából és megindultunk vissza nyugatnak, a Pásman déli csücskétől, akkor ott a hátszélben nagyok voltak a hullámok, és nem egészen onnan jöttek, ahonnan a szél, úgyhogy ott volt billegés, de akkor legalább egy irányba mentünk velük. A csapatról mondj egy pár szót, egy ideiglenes gárdával mész, hogy boldogulsz velük. Talán nem utálnak még. Néha üvöltök velük, amire nem biztos, hogy szükség lenne. Ma a galéros mentőben hátráltatta őket a munkavégzésben, úgyhogy próbáltam türelmes lenni, nem mindig sikerült. Sajnos úgynevezett összeszokó vitorlázást, bár terveztünk akár valamelyik reggel, akár melyik délután, soha nem került rá sor. Talán segítene rajtunk, de most már miután egyre biztosabbnak tűnik ez a 3. helyünk, és nem tudunk előre lépni, mert az előbb Boti nagyon jól megy a csapatával, ezért lehet, hogy most már nem csinálok gondot belül, és így maradunk. Egyik vagytok azok közül, akik spinakkert húztak itt ebbe az erős szélbe, az rendben ment? Ezt tudtátok kezelni még ebben a nagy szélbe is? Addigra már enyhült. Ráadásul nem is saját döntés alapján történt a dolog, ugyanis miután az előhaladó Kuticsék és a Botiék is felhúzták, azért kezdtünk el mi is kapkodó spinakkert szerelni. Nem volt vele gond tulajdonképpen. Kapaszkodtunk, de nem volt életveszélyes, a hajó jól ment alatta, a hullámok és a szél eltérő iránya miatt volt egy kis izélegős, de nem semmi extra. Mit akarsz még mondani itt a hátralévő 2 napra? Egész sok futamot tervező rendezőség, pályaversenyeket, mik az elvárásai? Úgy látszik, nagyon jól mész pályán, különösen a rövid pályán. Szeretnénk végre nyerni egy futamot. Ha már rögtön első nap ennek a lehetőségét elmulasztottuk, pedig a kezünkben volt. Nem tudom, szeretnénk jókat vitorlázni végre, tehát amikor valami olyasmi szélben, mint ami valami kellemes 15-17 csomós Mistrálban, vagy minden iránya mindegy is, de amikor nem túlélő harc, és jókat lehet menni benne, jót rajtolni, és aztán ölni egymást halálig. Köszönjük!